Az összegyűjtött versek megjelenése óta, ami, ha jól számolom, 8 éve. Azóta hát őket veszem előre. Néhány unokám született, néhány nem verses kötet született, és hát közben megíródott, hol egy kurtácska vers, hol egy hosszabbacska, hol egy közepes terjedelmű, és hát úgy gondoltam, valamikor tavaly év eleje táján, hogy ezt így zárjuk le. Éppenséggel annál a versnél, amelyik ennek a kötetnek a záró darabja, illetve a záró darabjai, mert ez egy páros vers. Egy nagyon régi versem, és annak a parafrázisa párhuzamba állítva így. Páros oldalom, meg a páratlan oldalom. És hát azóta, mit mondjak, egy-két verset megírtam, de az már nem ide tartozik. A címe Míg élsz, az egyik versnek a címe ez, de a cím, közös címként ebbe több belefér, mint abban a konkrét versben, amiről szó van. A tematikát én nem építettem föl, az úgy alakult a versek írása közben. A rendezője az pedig hát elsődlegesen az idő. Mert nagyjából ezt a kronológiai sorrendet meg is hagytam, tehát ami a kötetben a legelső vers, az valójában legelőször íródott, és ami a legutolsó, az is legutoljára íródott, és a, nagyjából ami közben vannak, azok is akkor íródtak, amikor sor került rájuk a kötetben. Legfeljebb egy-két helyen igazítottam rajta, amikor tematikusan egy korábbihoz kívánkozott egy később megírott vers. Legtöbbször az ember inkább csak eltűnődik a világ meg önmaga dolgain, és abból vagy lesz vers, vagy nem lesz vers. Teljesen esetleges dolog, meg alig megfogható, hogy mi indítja el azt a külső vagy belső ödményt, afelé, hogy abból vers váljék. Elég zaklatott az életem, úgyhogy ritkán adódik egyfolytában egy hét, hogy én azt a munkanapi rendet betartassam reggel leülvén, mint egy hivatalnok az asztal mellé, vagy a kis székre, egy kisebb asztal mellé, hogy munkanapként végig dolgoztam. Úgy elsípem az időnek a fülét, farkát, sörényét, mikor mi jut a kezembe. Természetesen eme élmények sorában ott van a történelem, aminek sajnos életkoromnál fogva lassacskán magam is részese vagyok, vagy legalábbis annak tekinthetem magamat, mert történelmi időszakokat éltem át. Ez a jelenkor is valamilyen módon a történelem része, ám bár nem úgy élem meg, mert közvetlenül érvi az embert a hatása. Nem nagyon korszerű dolog manapság ilyenről beszélni, sőt így megfogalmazni, hogy közéleti jellegű, vagy mit tudom, én sem szeretem még megfogalmazni. Egyszerűen benne élünk ebben az életben, ami egy közeg, és ennek számos olyan összetevője van, amin az ember elgondolkodik, örvend neki esetleg, vagy pedig mód felett szúrja a csőrét, és bosszankodik, és hogyha a bosszúságát meg tudja zabolázni, már úgy értve, hogy kötőféket a fejébe, zabolát a szájába, hogy az arra menjen, amerre kell, akkor abból akár vers is lehet. Hát ilyenek vannak benne, nem is egy. Rögtön hát ugye az első, meg az utolsó, az inkább történelem. Bár az utolsónak a parafrázis része az nem csak történelem, hanem arra való visszautalás és a jelenkor is. A ma történelme, a ma magántörténelme, az enyém. De a második vers rögtön a közelmúlt történelmének egy elvarratlan, begyógyíthatatlan, és szerintem ma már sajnos begyógyíthatatlan sebb sorozatát veszi elő. Hát amit a publicisztikában úgy emlegetünk, hogy ez a bizonyos ügynök kérdés. Többet annál, nem lehet így egy ilyen
kis címkével leragasztani, hogy ügynökkérdés, a franc karikát. Ez egy eleve nagyon elszúrt, nagyon dilettáns és jellemtelen módon lezáratlanul hagyott kérdés, és ma már nem is lehet elintézni. Akkor fog majd elintéződni, amikor kihalunk mindannyian. Amikor már végleg történelemmé válik, és még talán még azok is kihalnak, vagy közömbösé válnak irányta, akiknek, ha máshogy nem, akkor a családi kapcsolatok révén közük volt hozzá, vagy pozitív, vagy negatív értelemben.